Totalcar erőmérő következő autója, ez a BMW E30-as. Kicsit félve beszélek róla, mert ennek az autónak akkora rajongó tábora van, hogyha valamit kicsit rosszul mondok, egyből egy komment cunamit fogok kapni. Annak ellenére, hogy elég jól ismerem a modellt, mert nekem is volt, bár nem ezzel a motorral, ugyanis ez egy 325e, ahol az E, gondolom sokan tudjátok, nem az elektromosat jelöli, mint az újabb modelleken, hanem az ETA, a hatásfoknak a jele a fizikában, és ez egy fogyasztásra optimalizált, különleges kivitele volt az autónak. Az egész motor olyan, hogy a súrlódási veszteségeket próbálták csökkenteni, például más vezérműtengelyt kapott hozzá, puhább szeleprugókat és egyéb szerkezeti változtatásokat is csináltak rajta. És ez a motor növelt lökettérfogatú volt, 2007-es volt, nem pedig 2005-ös, mint a 325-ös, és nagyon jó tuning alap volt. Ehhez az autóhoz is egy kicsit hozzányúltak, meg fogjuk mérni, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy jól sikerült a tuning, vagy pedig ugyanúgy maradt 125 lóerős, mint a gyári volt. Ez 8 éve van nálam, de 10 éve ismerem, vagy kicsit több mint 10 éve ismerem az autó történetét. 10 éve kapott egy nagy felújítást, tehát akkor lett teljesen szétszedve, külső-belső fényezést kapott, és nulláról újra lett építve. Most nagyjából úgy néz ki, mint a tegnap készült volna el, mert gyönyörű az autó. Használod egyébként? Használom, tehát próbálom élvezni azt, hogy van, viszont mindent megteszek, hogy megőrizzem szép állapotban, mind műszakilag, mind esztétikailag. Említetted, hogy ez gyári ETA volt, tehát 325 ETA, de valamit csináltatok a motorjával. Igen, amikor volt ez a felújítás, akkor a forgattyúsházzal nem történt semmi érdemleges, csak ki lettek cserélve a csapágyak, illetve fel lett hónolva a hengerfal, és kapott új dugókat, náledugókat, és a 25i-nek kapta meg a hengerfejét, illetve kapott egy Bilasz vezérműtengelyt, és kicsikét az üzemanyag adagolása után lett állítva, és 60 000 km óta, vagy 63 000 km óta hibátlanul teszi a dolgát. És jobban ment így a beavatkozás után? Érdekes, hogy olyan délutáni motor lett, tehát fent jön meg igazából az ereje, és azt a nyomatékot, amiről az ETA amúgy híres volt, hogy lakókocsit lehet vele húzni, azt szerintem nem annyira tudja, de talán a görbékből jobb betekintést nyerünk ebbe a helyzetbe. Mit tippelsz, mennyi lesz körülbelül? Hát én drukkolok, hogy meglegyen a 200. 200? Azért a 200 erős, én azt mondom, hogy erősebb lesz, mint a 325-ös, mert csak nagyobb motor, meg a... Hát jó, 190. Oké, lássuk. Döntött műszeri nyilván. Mindjárt rásünk a tengelyre. Szólj, szólj! Most! Kellett volna. Elmaradtunk ez a játék. Tör az ég felé a teljesítmény. Hát... annyira azért nem. Nagyon szépen forgott. A 325 ETA mérése, és egy nagyon furcsa görbét kaptunk, mert az alján, a nyomatékgörbe alján megvannak azok a hullámok, amik általában szoktak lenni, amikor egy nagy nyitású szögű sportos vezérműtengely kerül az autóba, viszont fönt még addig sem forgott, illetve nem ott adta le a maximális teljesítményet, ahol mondjuk egy széria tengelyű 325-ös. A teljesítménye 173,3, tehát 173 lóerő, de 5390-es fordulatszámon. Ennek valahol ilyen 6002 körül kellene lennie, pláne ilyen tengellyel, sőt még a leszabályzást kijebb is lehetne talán tolni, mert egy sportosabb tengely van benne. Viszont a teljesítmény görbét, ahogy megnézzük, itt 5300-nál, mondjuk 5400-nál betetőz, és onnan már esik, és itt adja le a maximális teljesítményét, a 173 lóerőt. Másrésztről viszont szépen emelkedett a görbe, itt látszik a meredeksége, hogyha ez a 6002-es elméleti fordulatszám maximumot vesszük, és a meredeksége így nagyjából megmaradt volna, akkor ilyen 200 lóerő körül lenne, ami tényleg így reálisabb lenne egy ilyen kicsit tuningolt 2.7-es M20-as motorhoz. És mit mond a tulajdonos? Hát én így kaptam a legtöbbet ettől a méréstől, mert így kaptam egy kis diagnosztikát, hogy mi lehet a baja az autónak, mi hiányozhat belőle. Egy kicsit persze a szívem így
így összezuhant, ahogy láttam, hogy mennyi hiányzik abból a 204 lóerőből, amit a motor összeépítés után egy másik padon mértünk, de most legalább tudom, hogy mi a helyzet és hogy merre tudok elindulni, hogy visszakapjam annak a hiányzó lóerőnek a nagyját. Egyébként szép az autó, én irigy vagyok. Na, Köszönjük szépen, itt hogy lettem. elhoztad. Köszi. A Total Car erőmérő következő autója ez a Lada Samara lesz. Kívülről sem teljesen gyári, de ami még érdekesebb, egy 16 szelepes Lada hengerfej van rajta a régi blokkon. Kíváncsiak vagyunk rá, hogy így mit tud itt a teljesítménymérőpadon. Ha ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a Total Car YouTube csatornájára, mert még nagyon sok érdekes autó jön.